Azt hiszem, hogy szeretlek. Lehúnyt szemmel sírok azon, hogy élsz. Pilinszky János. Nézek vakon, és nyelv nélkül beszélek. S veszni szeretnék, s szabadulni vágyom. És gyűlölöm magam, másért meg égek. Nevetve könnyezem, bánatból élek. Petrarca. Először is, tisztelt zsűri! Kérem szépen önöket, hogy tessenek minimum legalább egy pont mínusszal indítani majd a pontjaimat, mert teljes idézeteket változtatás nélkül szlemszövegbe használni. Szerintem kurva gáz. És csak azért egyet és nem kettőt, mert legalább nem Radnóti vagy József Attila volt. Másodszor. Ezek az idézetek a legszebb szerelmes versek kereső szóra kidobott első találati lista oldalon lévő második találat versei közül lettek idézve. Azért nem az első találatból, mert az első találat a blog.randivonal.hu oldal volt, ami azért, mégis azért már hát, nem. Na de szóval ott voltunk, hogy sírok azon, hogy élsz, veszni szeretnék, gyűlölöm magam. Na ez a szerelem, nem az a sok habos-babos szivárványba göngyött glitterekkel lehányt nyál, amit a tévében meg a filmekben összehazudgálnak. A szerelem nehéz, meg szörnyű, meg fáj. Nevesz, hogy itten virágokkal, meg levelekkel, meg vallomásokkal, meg főleg leszlemekkel, kérlek. Ha valaki tetszik, odamész, hogy pokán rúgod. Hát az Oviba is hiányból működött. Gyerekek, elszúrtuk itt az elejétől kezdve a szerelem akkor igazi, ha szenvedsz. Veszed le a kezed a tomgyáról, de rögtön az paskolod meg mindjárt. Ez a minta úgyis jobban passzol a magyar társadalomba. Könnyebb is lenne elfogadtatni, és még a költészet is támogatja. Minden kedvesség és gyengétség mehet a kukába, egyedül a BDSM maradhat, de csak is a Google által kiválónak ítélt jelszavakkal. Meg persze, ezután is masszírozhatod a kedveset, de csak kalapáccsal vagy fúróval, mert semmi sincsen olyan szexi, mint a kemény munka. Mennyivel több szeretet lenne így a világban, nem? Bár visszamenőleg azért kérhetnénk a bocsánatot. Szegény maffia főnökök egy darab levágott viszonzó lófaját sem kaptak soha. Jézussal meg azt hiszem, hogy totál félreértettük egymást. De mostantól minden más lesz, jegyezzétek meg, az összetört szív sokkal jobban ragaszkodik. Én azt hiszem, nem értjük a fájdalmat. Sokszor lejátszódott gondolat ugye az a magányban, hogy vajon hányan sírnának a temetésemen. Azt szeretnénk, hogyha minél többen, ugye? Mostanában egyre többet gondolkodom a halálon. Azon a fájdalmon, amit maga után hagy. Ha majd azon szakad meg a szíved, hogy érted sírjanak, amikor ez képviseli a fájdalmat, akkor tudod majd, hogy hazaértél, és hogy ott vagy, ahol lenned kell.